Érzelmileg nekem az jelentett a legtöbbet, amikor a nagyülés néni 90 éves korában azt mondta nekem, hogy Isten áldja meg minden porcikámat, hogy segített az önkormányzatunk a leégett ház felújításában. Aztán nagyon jó dolog, hogy a gyerekek tegeznek az óvodába is, meg az iskolába. Meg az is nagyon jó dolog, hogy végigmegyek az utcákon, és mindenki, vagy legalábbis a régi gyeregyháziak Antikának szólítanak még mindig, hogy ezt megígérték nekem 2010-ben. Volt egy ilyen kérdés, hogy ha engem megválasztanak, akkor hogy fognak szólítani, és akkor az egész kultúrház kórusban mondta, hogy Antikának, és tényleg így is csinálnak, mert hogy Antikának szólítanak.